Hölgyeim és uraim, az elkövetkezendő 1 órában előadást fognak hallani 1956 megtorlásáról, az 1956. november 4-i eseményekről és ennek következményéről dr. Horváth Attila professzor úr előadásában. Köszönöm szépen a meghívást, nagyon nagy örömmel tettem hozzá eleget, hiszen tartozunk 56-nak, tartozunk 56 hőseinek, 56 mártírjainak, és hát 56 bűnöseinek is, mondjuk ki ezt is elég egyértelműen. Amikor ugye arról szoktak beszélni, és hát itt az előadás előtt is a kollégák felvetették, hogy hát ez a felelősségre vonás ezekért a háborús és népellenes bűncselekményekért és egyéb népellenes bűncselekményekért miért nem történt meg, de részben mi is felelősek vagyunk, mert a társadalom részéről nem volt talán elegendő erő, elegendő akarat arra, hogy 56 hőseit kellőképpen elismerjük, és 56 bűnöseit pedig kellőképpen mind jogilag, mind erkölcsileg elítéljük. Nézzük meg, mi is történt 56 évvel ezelőtt, pontosan ezen a napon, november 4-én. Az is egyfajta elismerése a magyar szabadságharcnak és a pesti srácoknak, hogy a szovjet hadsereg 1956. november 4-én hajnalban olyan erővel támad Budapest ellen, mint annak idején 45-ben Berlin ellen. Légi előkészítéssel, tehát felderítőgépekre ülnek, bombáznak, ágyukkal lövik Budapestet. Előzetesen a különböző muszkavezetők és egyéb kémek fölmérték pontosan, hogy hol milyen ellenállási gócok vannak, milyen fegyverzettel, milyen haderővel, és úgy pontosan viszik végben a támadásukat. Tanulván az október 23-a utáni első támadás kudarcából. Ugye tudni kell, hogy akkor a szovjet hadvezetés azt gondolta, hogy pusztán a tankok megjelenése feloszlatja a tömeget és lecsendesíti a felkelőket, a forradalmárokat. Hiszen korábban már például Berlinben, 1953 nyarán, ugye is ez történt, hogy a berlini munkások kimentek az utcára, tüntettek, megjelentek a szovjet tankok és mindenki hanyag homlok elmenekült. De itt ugye Pesten nem ez történt, hanem megfutamították a szovjet támadást. És ezért november 4-én most már semmit nem bíztak a véletlenre, minél gyorsabban, minél rövidebb idő alatt a nemzetközi kapcsolataikat is felhasználva, mind a szövetségeseket, és sajnálatos módon hogy a nyugati világ passzivitását is kihasználva indul meg a hatalmas szovjet haderő Magyarország ellen. És ami szintén áttételesen elismerése a pesti srácoknak, az ellenállóknak, akik Budapesten harcoltak ebben az időszakban, hogy a magyar szabadságharc leverése után pontosan ugyanolyan jellegű, ugyanolyan minőségű és ugyanolyan mennyiségű kitüntetést adnak át a szovjet tábornokoknak és főparancsnokoknak, mint Berlin-Telikor. Egyébként többek között Kádár János is megkapja a Szovjetunió hőse kitüntetést, de ezzel nem dicsekedett itt Magyarországon, hogy ő nem magyar, hanem szovjet kitüntetést tudott átvenni ezekért a gyalázatos tettekért, amiket itt végrehajtottak. A fegyveres harcok leverése után a kádári vezetés egy nagyon furcsa helyzetben találja magát. Gyakorlatilag a szovjet katonákon kívül és néhány ávós és hát ugye a szovjeteket, illetve a Kádárt kiszolgáló pártfunkcionálisan kívül őket senki az égvilágon nem támogatta. Tehát csend honolt a városban, elhallgattak a fegyverek, hetekig ellenállnak a sokkal gyengébb fegyverzettel és kiképzéssel rendelkező fiatalok, ugyanolyan korú fiatalok, mint önök, ülnek a padokban. De az ország egy az egyben egy passzív ellenállásba vonult, megalakulnak a munkástanácsok, megalakulnak különböző szervezetek, amelyek nem adják meg tovább is magukat, hanem próbálnak dacolni a kádári rendszerrel. Hogy mennyire el voltak szigetelve és mennyire nem támogatta őket senki, csak egyetlen egy példát hadd mondjak el. Ugye megjelenik a Magyar Szocialista Munkáspártnak a lapja, a Népszabadság, ugye a szabad nép utódaként, és kezdetben még az újságírók és a szerkesztők is névtelenül írnak ebbe a lapba. Tehát senki nem meri vállalni névvel, címmel, hogy én közzéteszek egy publikációt az újságban. Annyira nagy volt a közmegvetés.
amikor megjelennek a standon a lapok, akkor oda mennek az újságos lapot és fölborítják az újságokat, és vagy volt, aki csak megvette az újságot és látványosan összegyűrte és eldobta, és nem olvasták el a pártnak a lapját, ahol megmagyarázzák ugye ezeket az eseményeket. Tehát olyan ellenállás alakult ki, és olyan dac még a forradalom leverése után is, amire ugye Kádárék nem gondoltak, és ezért történik az első megtorlásnak az első hulláma, ez pedig egyrészt azok a falhozállítások, tömegsírokba való belövések, amelyeknek a számadatait mindmáig nem tudjuk. Mindmáig nem tudjuk. Pontosan Jobbágyi Gábor próbálta ezeket összegyűjteni, de szinte lehetetlen ma már rekonstruálni, hiszen 200 000 ember elhagyja az országot. Tehát a statisztikai adatok, hogy ki az, aki valahol egy tömegsírban nyugszik, és ki az, aki elhagyta az országot ezzel a 200 000 emberrel, nem mutatható ki már ezek után az a veszteség, amely ekkor ilyen módon érte a magyarságot. De gondoljanak arra, hogy például Dózsa László színművész, ugye nagyon sok filmben, színdarabban szerepelt is, egy ilyen előre megásott tömegsírból mászik ki, úgyhogy a fejét keresztül lőtték, és az állhacsát a saját kezére tartva kúszik el a legközelebbi kórházhoz, és írul az egyik ilyen sortüzet. Tehát ilyen és hasonló megtorlások sorozata zajlott le, illetve 10-e után kezdődnek a sortüzek, amelyről mostanában nagyon sokat beszélünk, Viszkó Béla és társai felelőssége kapcsán, ami szintén egy érdekes téma lenne, és érdemes lenne erről is egy alkalommal majd beszélni. Hát a sortüzek pontosan ennek a dacnak és ennek az ellenállásnak a megtörésére szolgáltak most már, tehát még november 4 előtti sortüzek a forradalom leverésére irányultak, vagy annak a megfékezésére irányultak, november 4-e utáni Salgótarjányi nyugati pályaudvarnál és egyéb helyeken lévő sortüzek pedig az ellenállásnak a megtörésére, tehát hogy beássák azt, hogy itt lehetetlen tovább szembeszegülni a hatalommal, lehetetlen a kádári rendszerrel tovább dacolni, erre szolgáltak ezek a brutális és kegyetlen kivégzések, amik itt megtörténtek, hiszen a legtöbb esetben valósággal oda csalogatják arra a térre az embereket, hogy gyertek ide, itt valami miatt most tüntetés lesz, vagy tiltakozó gyűlés lesz, vagy tehát sokan terelik az embereket, és egészen addig, míg meg nem érkeznek a gépfegyvereknek a torkolatához, torkolat-tüzéhez, és akkor ugye dörbülnek el ezek a sortüzek, és ilyen módon gyilkolnak meg százakat, és lesznek ugye sebesültek. Mindig, amikor a halottak számáról beszélünk, hogy mondjuk a Salgótarjáni sortűznél hányan haltak meg, vagy egyéb sortüzeknél, azt mindig be kell szorozni 2-vel, 3-mal a sebesültek számával. És azt is tudnunk kell, hogy aki ilyen helyen megsebesül, az semmilyen társadalombiztosításra, semmilyen gyógykezelésre nem számított, még a mankóját is neki kellett kifizetnie, és a beépített protézist is neki kellett kifizetnie, mert ezt nem voltak hajlandóak finanszírozni. Annak ellenére, hogy a átlagosabb embereket lőttek szét és tettek nyomorékká, vagy súlyosan sebesítettek meg ezekben a sortüzekben. Szemben, ugye az önmagában is nem állja meg a helyét, és ugye az akkori jogszabályok szerint is ezek törvénytelen ítéletek voltak, majd még erre visszatérek, hogy milyen módon zajlottak ugye ezek a koncepciós perek, amelyeket ugye lefolytatnak az akkori elítéltekkel szemben, 21 000 elítéltek szemben. Tehát, hogy legyenek olyan emberek, akik hajlandók ezt a borzalmas munkát elvégezni, ezért szervezik meg újra a népbíróságokat. Ugye már 40 után működtek a népbíróságok, amelyek a háborús és népellenes bűncselekményeknek a felelősségre vonását végezték. Majd ezzel párhuzamosan és egyre inkább átérnek a koncepciós perek tárgyalására. Az utolsó ilyen nagy népbírósági per, a legközismertebb népbírósági per a Rajk per volt, majd 1950-ben megszüntették a népbíróságokat, onnantól kezdve rendes bíróságok folytatják el 56-ig a koncepciós pereket, de most már a rendes bíróságokból sincs elegendő 56 után, és ezért újra elkezdik szervezni a népbíróságokat,
és oda persze olyan megbízható pártfunkcionálisokat ültetnek be, meg ilyen gyors talpalon végzett magukat jogászoknak apostrofáló embereket, tehát aki ugye nem végezte el az 5 évet az egyetemen, hanem 2 éves bírói és ügyészi akadémiát végzett el, ahol az elején írást, olvasást, matematikát, meg egyebeket tanultak, ugye, hogy ki tudja számolni, hogy hány év, stb. Az illető, majd utána némi ilyen sűrített jogot, tehát egy nagyon gyorsabban egy-két jogszabályt elmagyaráztak nekik, majd ezek után már frissen mehetett és ítélkezhetett. Egyébként erre is jellemző, hogy az orvosi és a jogi doktorátust megszüntették az 50-es években, hogy ne legyen különbség a ténylegesen a jogi egyetemet végzett jogász és az akadémiát végzett jogász között. Tehát egyik se lett doktor. Az orvos, ez különösen a kórházakban okozott nagyon nagy problémát, hogy képzeljék el, bejön az egyszerű beteg, a régi doktorok, akik meg korábban végeztek, azoknak ott volt a doktori címe. És akkor ott van, hogy bemegy a kórházba, és mondja, hogy doktor Szabó, mellette meg Kovács, csak simán, ugye, és semmi doktor előtt. Tehát kimegy be az orvoshoz. Ugye? Hát a jogászoknál ilyen probléma nem volt, mert ott ugye nem lehetett választani orvost, ugye nem bíróságot vagy jogászokat. Tehát ilyen emberek vitték végig ezeket a pereket, és hát ha megnézik a korabeli ítéleteket, ezeknek a szövegezése is, és az egésznek a végigvitele, és a legprimitívebb brosúra szövegekre, ilyen politikai propaganda szövegekre hajaznak, és hosszan magyarázzák az ellenfordulónak a gaztetteit és azokban ugye részt vett személyeknek a aljasságát és az abban való részvételét, stb. Tehát ezek így működtek. Tehát ezek a legfontosabb számadatok a megtorlás vonatkozásában. A következő kérdés az, hogy hát akkor kiket ítéltek el? Tehát ki az a 21 000 ember? Ki az a 16 000 ember, aki ugye ilyen ítéletet kapott? Hiszen ezeknek csak egy töredéke az, aki ténylegesen mondjuk fegyverrel harcolt mondjuk a Korvin közben, vagy valamelyik másik helyen. Vagy ténylegesen ugye részt vett a forradalomban és a szabadságharcban. A legnagyobb része nem ezek közül került ki. És ez tulajdonképpen az utóbbi évek kutatása alapján áll össze egyre inkább a kép, hogy itt mi is volt tulajdonképpen a szándéka a kádári vezetésnek. Ők amikor szembesültek azzal, hogy a rendszerük kártyavágként omlott össze, és hogy abban a pillanatban, hogy ugye kitör a forradalom, és eltűnik az áru, a rendőrség feloszlik önmagától, a katonasság szinte passzívan nézik végig az egészet, ugye nem vesznek részt az eseményekben, a hadsereg legnagyobb része, vagy utólag ünneplik a kalocsai ezredet, és a forradalmi ezredet nevezik el, nekünk jogászoknak akkor annak idején volt szerencsénkor letölteni a katonai szolgálatukat ebben a forradalmi ezredbe, és ott mindig elmondták nagy beszédekben, hogy micsoda hősies ellenállást gyanúsítottak 56-ban. Hát ez a hősies ellenállás abból állt, hogy legalább ezt a kolocsai ezredet sikerült nagy nehezen fölhozni Pestre, majd a Juta domboknál a közelükben valami sortűzet hallottak. Az egyik meg is halt, akiről később aztán elnevezték ezt a laktanyát, és abban a pillanatban az egész ezred szétszélet, eltűnt, és 2 hónappal később szedték össze őket egyenként ezeket a katonákat. Tehát ez volt ugye a katonai ellenállás, tehát a hadsereg maga ugye teljesen passzívan viseltetett. Tehát nem volt senki sem, néhány állós leszámítva, aki támogatta volna a kádárikat, és másik oldalról meg viszont ahogy a hivatalos hatalom összeomlott, hirtelen kiderült, hogy a magyar társadalom elég érett, és eléggé olyan tudással és olyan önmérséklettel rendelkezik, hogy saját maga meg tudja szervezni a saját életét. Tehát közöldé szépen nagyon jól megvoltak, állósok nélkül, nagyon jól megvoltak a TSZ elnökök nélkül, pártitkárok nélkül, akik ugye irányították addig az életet Magyarországon. Ahogy ezek eltűntek, felszívódtak, elbújdokoltak, elmenekültek arról a helyről, ahol eddig voltak, ott az emberek szépen összejöttek, megválasztották a saját vezetőiket, nemzetőrséget szerveztek, amely biztosította a rendet, hogy továbbra sem legyenek ugye, fosztogatások, közbiztonság fennálljon, megszervezték az élelmiszerellátást, az egészségügyi ellátást, tehát minden kérdést megoldottak, és rögtön jelentkeztek olyan emberek, vagy megválasztottak maguk közül olyan embereket, akik szervezőkészséggel rendelkeztek, akik irányítani tudtak, akik a többiek hallgattak. És ugye kiderül, hogy hát ezek a legnagyobb ellenségei egy diktatúrának.
Azok az emberek, akik önálló véleményalkotásra képesek, akiket nem sikerült ugye 10 év alatt agyilag kimosni, átalakítani a véleményüket, akikre hallgatnak a többiek, akik, hogyha demokrácia lenne, akkor őket választanák meg önkormányzati képviselőnek, polgármesternek, országgyűlési képviselőnek, vagy egyáltalán bármilyen pozícióba őt emelnék, vagy őt támogatnák, vagy az ő véleményét kérnék. Nem értékeltük őket kellőképpen, nem tüntettük ki őket, nem jutalmaztuk meg őket ezekért a szenvedésekért, amit nem csak ugye azzal szenvedtek meg, hogy börtönben voltak, hanem az utána lévő szürke, rettenetes kádári hétköznapokban a mindennapos ugye, megkülönböztetés és a megbélyegzés kapcsán ugye át kellett élni. Hogy valakinek ugye az az ismerőse, akivel korábban ugye valamilyen kapcsolatban volt, az átmegy az utca másik oldalára, és most ezzel már nem ismer meg. Mert ő is fél, hogy ebből baja lesz, hogyha én találkozom egy volt 56-os elítélettel, vagy annak a családtagjával. Vagy bármit is teszek, hogy fölveszem dolgozni mondjuk magamhoz, akkor abban saját magamat is bajba keverhetem. Hát ezért nem volt kellő sem a kárpótlás, sem a jóvátétel, sem azok a kitüntetések, azok a fajta jutalmazások, amik szükségesek lettek volna. Mondjuk a 48-as forradalmi és szabadságharc után sokkal hamarabb jött 67. Tehát akkor nem telt el ilyen hosszú idő. De 67 után azok, akik részt vettek a 48-as forradalmi és szabadságharcban, honvédek, honvédtisztek voltak, azok minden egyes alkalommal, amikor valamilyen ünnepség volt, bárhol, vagy bármilyen rendezvény, azok ott ültek az elnökségnél. Ott volták a kitüntetéseiket. És büszkén vesztettek a honvéd egyenlományukban, hogy mi ott voltunk és harcoltunk a 48-as forradalmi és szabadságharcban. Itt Magyarországon ez is nagyon gyengén és visszafogottan történt, nagyon kismértékűek voltak ezek a jutatások, és nagyon kismértékűek voltak azok az elismerések. Tehát nem érezték az emberek azt, hogy ők ezért valóban igazi jutalmat kaptak, hogy ők ennyit szenvedtek ezekért a dolgokért. Viszont itt a bevezetőben is nagyon frappánsan megfogalmazásra került az, hogy ugyan leverik az 56-os forradalmat és szabadságharcot, de mégis milyen következményei voltak ennek, milyen hatása volt ennek azért a világ közvéleményére és Magyarország történetére, és mi az, ami mind a mai napig pozitív hatásként élvezhetünk, és aminek az eredményét mi itt most ugye, szó szerint azt mondjuk, hogy bezsebelhetjük ennek az eseményeknek. Tehát bármennyire is leverték ezt a forradalmat, mégis milyen pozitív következményei voltak, erről hadd beszéljek még néhány gondolatot. Hát nézzük meg először a nemzetközi vonatkozásban. 1956-nak óriási érdeme az, hogy az addig lenézett, lesajnált, vagy majdnem, hogy leírt Magyarország egyik pillanatra a másikra mindenhol a médiának a címlapjára kerül, és hősként ünneplik a magyarokat. Tehát egy olyan ország, amely elveszíti az első világháborút, mert rossz oldalon áll. Utána ilyen kétes tanácsköztársaság, még minden egyébben trianon következik. Aztán utána pedig úgy apostrofálnak minket, hogy utolsó csatlósa, tehát szövetségesei. Tudom, hogy ez így nem pontos, de mégis ez így jelenik meg a nyugati közvéleményben. Majd utána a Szovjetuniónak egy csatlós állama. Tehát végig így szerepelünk, csupa negatív hírekben, negatív összetételben szerepel Magyarország, és most 56 kapcsán hihetetlen presztízs ilyen a magyarság. Hát a szabadság napjaként hirdetik meg a nemzetközi közvéleményben október 23-át. Az amerikai elnököktől kezdve, ugye Kennedy, Ronald Reagan és a többiek egymásra emlékeznek meg az 56 hőseiről és az 56-os forradalomról, és az összes szabad ország vezetői, politikusai és közvéleménye mind ugye a Dávid és Góliát harcában ugye a magyarság mellett volt, és utána próbálja jóvá tenni, amit lehetett. Tehát végre először pozitív hír
hírekben szerepel a magyarság. És mindmáig, akik emlékeznek, hogy olyan korúak 56-ra, azok elismerően mondják, hogy igen, azért a magyarok megmutatták, hogy szembe lehet szállni a túlelővel, és egy diktatúrát, ha nincs a szovjet támogatás, akkor önmagukban a nép is meg tud dönteni. Ugye, tehát ez egy nagyon fontos dolog. A másik, hogy a második világháború után a nyugat-európai és egyéb országokban működő kommunista pártoknak volt egy relatív presztízse. Tehát ők egyik oldalról úgy ábrázolták magukat, hogy ők voltak mindig a legkövetkezetesebb antifasiszta harcosok, és majd között voltak is köztük jó néhányan, akik tényleg harcoltak is a fasizmus ellen. Másrészt pedig a Szovjetuniónak volt egy ilyen álpresztízse, egy nagyon ügyesen állította be magát a második világháború alatt. Ugye, hát nézzék meg, hogy 39. szeptember 1-én megbeszélik, hogy támadnak a szovjetek és a németek Lengyelország ellen. Sztálin taktikus kivár, és csak 17 nappal később támad, tehát minden történet könyvben úgy szerepel, hogy Hitler robbantotta ki a második világháborút, Sztálin csak egy csendes társként a háttérbe asszisztál. Ugye ő is hátrat támadja Lengyelországot, de ez már úgy nem szerepel a történetkönyvek lapjai. Majd utána ugye, a két diktátor egymás ellen fordul, és Sztálin úgy jön ki a Szovjetunióval együtt az egészből, mint ha ő lett volna az antifasizmus élharcosa, és hát a hitleri Németország feletti győző. Ő a Szovjetunió az, akinek a háborús bűncselekményeit egyáltalán nem torolják meg, Patint és a többiekkel nem foglalkoznak a Nürnbergi pereknél, hogy összesnek igaza van. Tehát a Szovjetunió a tájékozatlan a nyugati közvélemény előtt úgy szerepel, mint egy hős, aki harcolt a megalkovás nélkül a németek ellen, a náci Németország ellen, és nagyon sokan abban az illúzióban éltek, hogy a Szovjetunióban valami pozitív kísérlet zajlik. Tehát valami olyan új világnak a megteremtése, amely valami jót hozhat esetleg az emberiségnek. És ugye miért volt ez? Mert a Szovjetunió elképesztő pénzeket áldozott a propagandára, és a nyugati közvéleményt próbálták félrevezetni, hogy mi is a helyzet valójában a Szovjetunióban, és tényleg mintha valami csodálatos módon élnének már a kommunizmusban az emberek. Csak ugye az a furcsa, hogy ebben a nagy boldogságban mindig úgy éltek az emberek, hogy a határőrök mindig befele forduló fegyverrel örködtek a határon, és kifele védték az országot. Tehát oda lehet felismerni egy kommunista ország határőrök, hogy 180 fotot megfordult, és ellenkező irányba tartotta a fegyverét. Tehát ezért ugye ez a boldogság nem lehetett olyan felvétel ezek a területek. Most 56 ezt elkezd. És a nyugat-európai kommunista pártok, itt gondoljunk elsősorban a francia és olasz kommunista pártok, már nem tudja elhitetni, hogy a Szovjetunióban minden szép és jó. És egy hihetetlen válságba kerülnek, mert két választásuk van. Egy, hogy a forradalom mellé állnak, és hát üdvözlik a 56-os forradalmat, és ebben esetben meg tudnák őrizni a presztízsüknek egy részét. B-variáció, a szovjet megszállókat támogatják, ebben az esetben viszont elvesztik a szavazóikat. A francia és az olasz kommunista pártok, és még jó néhány más kommunista párt és baloldali szervezet ez utóbbit választja, nagyon egyszerű oknál fogva, hiszen egyébként ugye nem menne tovább a szovjet támogatás, mint guruló rubel. És ezzel, nézzék meg, 56 után az összes kommunista párt elveszíti a szavazatát, pedig Olaszországban és Franciaországban 20-30%-ot is elérnek a választásokon, és komoly politikai tényezők voltak egészen 56-ig. A másik a belpolitikai változások. Hát egyértelművé vált a kádári vezetés előtt, és ez nem Kádárnak a reformpártiságnak. Tehát egyáltalán nem volt egy tipikusan reformpárti politikus. Egyébként is tudják, hogy ki volt a Szovjetunióban a legreformpárti politikus? Hát Beria. Egészen addig még tarthoz nem lőtték, és utána aztán a bíróság halára nem ítélik őt posztumusz. Ugye ez a biztos sor. Tehát Beria pontosan ismerte a Szovjetunióbeli helyzetet, és ezért ő hirdette meg először a reformprogramot. Ő már Kelet-Németországon is lemondott volna némi készpénzét cserébe, hogy a Szovjetunió gazdaságát szanálják a német segítséget, amit aztán később Gorbacsov fog megcsinálni. Ugye azt Beria már meghirdeti. Magyarországon is Kádár így lesz reformpárti, hogy rájön arra, hogy az a fajta politika, amit Rákosék folytattak Magyarországon, az tovább nem tartható. Itt valamit adni kell a magyar lakosságnak. És hát ugye a szabadságjogokat nem nagyon adhat, sajtószabadságot, szólásszabadságot és egyéb szabadságokat nem adhat,
Ezért azt ígéri meg, és ezt többször elmondja burkoltan, ugye célosgatva erre, hogy az életszínvonal viszont folyamatosan növekedni fog. Tehát valamit mindig adnak, valami mindig csúran cseppen, egy picivel mindig több jut az embereknek, és akkor végre lehetőségük lesz arra, hogy ha bemegy egy üzletbe, akkor lehet kapni valami ennivalót. Tehát a kirakatok egyszer csak megtelnek áruval. Nem is nagy a választék, és hát továbbra is vannak hiánycikkek, ugye tudják, hogy a legtöbb esetben ugye 2 cikk volt általában az üzletekben, ugye vezércikk, meg hiánycikk, ugye a vezércikk mindig megmagyarázták, hogy miért van ennyi hiánycikk. De a háztáji gazdaságok révén, mert ugye működhettek a kis 2 holdas parcellák. 2 holdon gazdálkodnak a parasztemberek önkizsákmányolottan a Kádár rendszerben. Csak összehasonlításképp egy jobbágytelen 40-50 hold volt ugye az állítólagosan kizsákmányolt jobbágy. Most itt a 2 holdon termel a parasztember a háztáji gazdaságában, és ez megtermeli a magyar élelmiszerkészlet 20%-át a háztáján. És ezáltal, ha bemegyünk a húsboltba, van hús. Ugye szemben mondjuk Romániában, ahol 3 halkonzervet lehet kapni összesen a hentesnél. Ha bemegyünk egy ruhaüzletbe, ott van ruha. Lehet valamilyen fajta ruhát kapni. Persze nem olyat méretet, meg nem olyat, amilyet akar az ember legtöbbször, de mégis van valamilyen ellátás. És lehetővé teszik például azt, ami szintén ugye egyedülálló szociális országok között, hogy a ledolgozott 8 óra után bemaradhatok a gyárba, GMK-zni, ezt így hívják, és akkor plusz munkaként, a 4-5 órát még ráhúzok, és akkor az, amit ott megtermelek, annak legnagyobb része megmaradhat nekem. Ami egyébként nevetséges dolog, tragikomikus dolog, hogy valaki 8 órát elvileg ottan dolgozik, úgy csinálta dolgozna az államért, majd utána 4 órát még ráhúz, és ez majd saját magára. És hirtelen az a 4 óra alatt megtátosodik, és sokkal többet legyárt, de hát ez is megint egy ugyanolyan önkizsákmányolás. Tehát azért ennek meg lesz mindennek az ára, sajnálatos módon az, hogy a Kádár rendszer időszakában a felnőtt férfiaknak az átlag életkora visszaesik a 20-as évek színvonalára, mert ilyen önkizsákmányoló életmódot folytatunk és bomlanak fel a családok, és a 5 millió abortusz zajlik közben, mert az emberek csak a megélhetésre és a boldogulásra törekednek, mert más utat nem látnak pillanatilag a helyes reménytelenség közepette. Vagy megengedik a maszek világot. Ugye ez is egy magyar nyelvújítás, amitől a Kerber Dezső egy humorista találta ki, hogy ki lesz ugye a leggazdagabb ember Magyarországon. Ez is ugye a rendszer tragikomédiája. Hát a maszek kisiparos, akinek van egy kis kötövéje, és ilyen pólókat tud gyártani. Mert egyébként a Vörös Október ruhagyára, az állami monopól ruhagyára az olyan borzalmas ruhákat gyárt, hogy azt senki nem veszik föl szívesen, különösen a fiatalok nem akarnak Vörös Október ruhagyár termékeiben ugye pompázni. És aki legyárt ilyen maszek kötődés, ilyen pólókat, azt viszont drága pénzre el lehet adni. Vagy ez is egy döbbenetes dolog, hogy aki maszek lángos sütő, ugye az is a leggazdagabb emberek közé kerül, mert ugye volt is a versike 1 forint a lángos, Kádár János. Ugye ezért ez 3 év volt annak idején, hogy amit ilyenkor gondolattak az emberek. Egyébként egy ember azért kapott Debrecenben 4 évet, mert Jancsinak nevezte el a szavarát, és végighajtotta a Debrecennek a főterét. Menjél már Jancsi, no Jancsi, és akkor ugye ezért kapott 4 évet. Tehát ezek az engedmények voltak, amiket nem lehetett visszacsinálni, és ehhez párosultak azért bizonyos szabadságjogok is azért idézőjelben. Tehát ezek nagyon szűk és nagyon rövidek, hogy 3 évente utazhattunk $50, hogy nálunk azért mondjuk lehetett autót vásárolni. Igaz, hogy 3 évet vagy 5 évet kellett rá várni, de Kelet-Németországban, ahogy átadták a Trabantokat, ott 15 évet kellett várni egy Trabantra. Megszületett a kis Hanzi, és befizették a Trabantra. Hogy majd mire fölnő, akkor majd legyen egy Trabantja, és nem kellett aggódni, hogy kifut a modell, ugye, mert ez akkor is még teljesen ugye, vadonatúj típusnak számított. Tehát ezek azok feltétlenül pozitívumai voltak ennek a helyzetnek, és az is, hogy 89-ben Magyarország volt a legelső helyen álló, aki a rendszerváltozást elvetette. Tehát itt jöhettek létre legelőször a különböző pártok, szervezetek, erről Gyarmati Dezső tudna beszélni, hiszen ő a rendszerváltó pártnak, az MDF-nek volt az országgyűlési képviselője, és
és hát a különböző egyéb civil szervezetek itt jöttek létre először, itt működik legelőször a rendszerváltozás, itt indul meg legelőször a folyamat, és a többi szocialista ország, de minket mások. Az más kérdés, hogy aztán ennek a végrehajtása nem egészen sikerült, és tulajdonképpen visszatérhetünk megint a kiinduló gondolathoz, hogy tartozunk 56-nak, tartozunk 56 hőseinek, tartozunk 56 mártírjainak, és tartozunk 56 bűnöseinek is. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.